Sziasztok! Most a régen szeretett személyetekkel kapcsolatosan kérdezzük meg alapokat, hogy mit lehet róla tudni, mi az, ami van vele, mi történik. Szóval egyáltalán mi van vele, mit kell róla tudnod, tudhatsz-e róla bármit, mi történik ezzel az ex-szel, ezt megkérdezzük. Mi történik most vele? Megkérdezzük azt, hogy mi van most vele. Úgy látom, most ez a leginkább azoknak szól, akiknek az exe már új kapcsolatban van, sőt, abban a kapcsolatban viszonylag jól is érzi magát, és abban a kapcsolatban úgy tűnik, hogy az anyagiakkal sincsen túl sok problémája. Legalábbis ő így gondolja, de akkor megkérdezzük, hogy a házzal kapcsolatban mi az, amit még tudhatunk. Mi az, amit még itt ezzel kapcsolatban? Egyes esetekben lehetséges, hogy mégsem olyan rózsás a helyzet, mint ahogy elsőre látszik. Lehetséges, hogy a háttérben olyan hát nem is tudom, hogy hogyan mondjam ezt, hogy olyan érdekek fűződnek, vagy húzódnak meg, amelyek azzal vannak összefüggésben, hogy nehogy elveszítse a vagyont, nehogy elveszítse a házat, és mert hogy nem biztosak a dolgok, nincsen még lefixálva szerződéssel, úgyhogy ezzel kapcsolatban vannak itt problémák. Megkérdezem, hogy mit jelent itt a házasság, hogy erről mit tudhatunk meg bővebbet. Lehetséges, hogy abban a kapcsolatban nem teljesen fenékig telj fel, mármint a kapcsolat maga sem, mert itt is kijöttek a viták, veszekedések, bár az is mutatkozik, hogy lehetséges, hogy van ott gyerek, de ha nincsen gyerek, akkor egy új szakasz is kezdődhet, vagy újra és újra kezdenek egy új szakaszt, de ettől függetlenül a viták és veszekedések azok ott megvannak. És szerelemre is kérnék szépen, hogy milyen érzések vannak ott vele. Hát nem mondanám erre, hogy ez egy őszinte, tiszta és nyílt szerelem, ami itt látszik. Lehetséges, hogy a szenvedély, a testiség az fontos szerepet játszik, de még az sem mindig mindenhol. Az is lehetséges, hogy inkább itt olyan dolgok vannak a háttérben, hogy vagy az ottani párja az, aki idősebb személy, vagy pedig a családból valaki, aki kicsit idősebb, érettebb személy, annak olyan hatása van erre a kapcsolatra, hogy jó lesz ez fiam, jó lesz ez lányom, meg fog ez majd javulni, nem kell ezzel foglalkozni, szóval, hogy így azt hiszem, hogy inkább így a felszínnel foglalkoznak, a látszattal, legalábbis ezt mutatják a lapok. No, akkor megnézzük, hogy gondol-e még rád ez az ex. Látjuk, hogy látszólag jól van, látszólag új életet kezdett, látszólag minden szép és jó, a háttérben viszont hát vannak, aki irányítja az ő életét, van, aki beleszól. Az anyagiak fontosak, még nincsen elrendezve, de gondol-e még rád ez az ex, a nézőre, gondol-e még ez az ex, ezt kérdezzük most.
Gondol-e rá, és mit gondol vele kapcsolatban? Ez az ex. Hát nagyon vágyik vissza, legalábbis bizonyos dolgokra a kettőtök kapcsolatából nagyon vágyik arra. Nem örül annak, hogy távolság van köztetek, lezárultak dolgok, az lehetséges, és megkérdezzük mindjárt, hogy mit jelent itt a tolvajnik, az, ami lezárultak. Az ő életében, ahol most van, annak az újdonság varázsa az elmúlt, és most kezdi újra, most kezd elgondolkodni a régi dolgain, a veled kapcsolatos dolgain is, és ezért van az, hogy néhány dologban visszavágyik, és akkor a bíróra kérnek szépen, hogy mi az, amire ő visszavágyik. Mire vágyik ő veled? Olyan, mint hogyha valamiféle kommunikációtok az nagyon különleges lett volna a számára, vagy legalábbis ő élvezte kifejezetten azt, ahogyan ti tudtatok egymással beszélgetni, vagy ahogy lehet, hogy egymást szórakoztattátok a beszéddel, vagy a internetes kommunikációval. Ez lehetséges, hogy ez az, amit ő hiányol, és a vágyra is kérnék szépen. Hát itt azért azt mutatják nekem a lapok, hogy ő próbálja a gondolataival ezt így felül írni, hogy nem annyira erős az a vágy, mint amit érez, de valójában nagyon-nagyon erős és nagyon kitartó az a testi vágyakozás, és mint ahogy mutatja itt a lelki vágyakozás is utánad. Úgyhogy ez az ex azért, ő még nagyon szeretne veled olyan kapcsolatot létesíteni, amilyen volt. Úgyhogy ő ezt így nagyon élvezni, hogy úgy mondjam. Tehát egyértelműen azt tudom mondani, hogy ő még nagyon sokat gondol rád, és nagyon örülne, hogyha tudnátok újra beszélgetni. És akkor itt vagyunk, akkor megkérdezzük azt is, hogy érez-e még irántad valamit? Van-e valamilyen érzése? Van neki valamilyen érzése veled kapcsolatosan? Mit érez az ex még a néző iránt? Mit érez ő még? Érez-e még valamit? Mit érez ez az ex a néző iránt? Mit érez? Mit érez? Hát ő titokban úgy gondolja, hogy te vagy a nők nője, a csodanő az ő életében, aki, és megint az jön ki középre, hogy akivel nagyon jól meg tudta ő beszélgetni a dolgait, és akinek a hiánya az őt nagyon szomorúvá teszi, és magányossá és zárkózottá, de talán pont ezért, mert hogy ilyen titkos érzései vannak veled kapcsolatosan. Tehát mint az előbb is kijött, hogy ő a gondolataiban, hogy ő nagyon mély vágyakozást érez irántad, lehetséges, hogy szinte már függőségig megy ez a vágyakozás benne, és hiába próbálja maga elől elrejteni,
itt is azt mutatja, hogy próbálja elrejteni ezt az érzést, hogy téged valójában a csodanőnek tart, tehát a mindenek királynőjének, és ez őt nagyon rosszul érinti, hogy így van. De akkor megkérdezem, hogy mit lehet itt tudni a tolvajról, mi az, amit pluszba kapunk. Hát lehetséges, hogy ha ti felvállalt kapcsolatban voltatok, akkor ott vállás történt. Ha nem felvállaltban, ott is azért történhetett ilyen elvállás, és akkor azért ex, ugye, hogy már egy lezárult dologról van szó, és ez az, ami őt zavarja, de akkor megkérdezem, hogy a üzenetre milyen plusz információt kaphatunk. Szétagyalja magát, betegre gondolkozza magát, nagyon-nagyon sokat gondolkodik azon, hogy hogyan tudnátok beszélni, mit beszélne ő, mit gondolkodik ő, mit beszélne meg veled, erre kérnék most a gondolatra még, mi az, amit ő szeretne veled megbeszélni, miről beszélne, miről beszélne ő. Nagyon szeretné, hogyha megváltoznának a dolgok, és hogy a sors szóljon közbe. Olyan, mint hogyha olyan érzés, vagy olyan gondolat jön most bennem, hogy ő azt szeretné elmondani, hogy abban reménykedik, hogy a sors nektek ad még lehetőséget. De van-e valami köztetek, van valami, amit neki le kellene győznie ahhoz, hogy ő ezt meg tudja élni, mert ez egy nagyon nehéz, vagy egy nagyon nehezítő körülmény tulajdonképpen ez lehet függőség, ez lehet alkohol, drog, de lehet társfüggőség is, lehet hazudozási kényszer, szóval rengeteg minden lehetséges az, ami őt zavarja, és most az is jött közben, hogy lehet, hogy azon gondolkodik, hogyha veled újra kezdhetné, vagy veled tudna erről beszélni, akkor lehet, hogy segít, vagy erőt adna neki ahhoz, hogy ő ezzel elkezdjen dolgozni, és azért akar veled ennyire erről beszélgetni. De akkor megkérdezem, hogy mi ez az özvegy férfi, hogy ehhez mit kapunk még. Hát miben reménykedik még? Igen, amit az előbb mondtam, de hát abban reménykedik ő még itt nagyon, hogy lehetne valami újrakezdés, vagy új kezdet, vagy megújulás, vagy lehet, hogy csak az ő életében lenne egy megújulás, az, hogyha ti tudnátok beszélni, vagy ez a szomorúság múlna belőle. De minden esetre az nagyon érdekes, hogy ilyen titkon még, annak ellenére, hogy külön mentetek, hogy elváltatok, annak ellenére ő még titkon mégis úgy gondolja, hogy te vagy a számára a legcsodálatosabb ember, és hogyha te férfi vagy, akkor kérlek ezt olyan neműre gondold, ahogy az számodra van, és a nőknél is, tehát hogy ez nem feltétlenül jelent férfit, hanem jelenthet nőt, vagy bárkit, és te magad is, ahogyan te gondolod. Szóval úgy látom, hogy ő neki nagyon mély érzései vannak, nagyon szeretne veled újra beszélni erről,
És van neki egy problémája, amin rengeteget gondolkodik, amiben ő égi támogatást remél, és meg hát úgy látom, hogy a tiédet is. Hogy arról, hogyha beszélnétek, akkor talán neki több ereje lenne arra, hogy ezt a függőségét, vagy ezt a nehézséget azt le tudja küzdeni az életében. Legalábbis így gondolja most. És akkor megnézzük azt, hogy mit akar vajon tőled, akar-e valamit még, jönni fog-e feléd, ezen kívül, mert ugye azt látom, hogy szeretne beszélni veled, egyelőre azért, mert neki lenne szüksége rád, de most akkor az lenne a kérdés, hogy a következő néhány napban, egy hétben ez az ex fog-e közeledni a néző felé, fog-e jönni, mire számíthat a néző, jön-e felé, fog-e érkezni. Hát röviden, tömören nem nagy esélyt látok. Olyan, mint hogyha itt ez a két lappal, mint hogyha az élet állandó akadályt gördítene elé, és még csak a kommunikáció sem nagyon lesz megengedve számotokra, még csak az sem lesz, hogy tudnátok beszélni, legalábbis a nagy többség esetében biztosan így történik. Így nem azt látom, hogy itt lesz nagy közeledés, és akkor az ellenségre kérnék pluszba, hogy ez mit tudhatunk meg erről. Még akkor sem fog így közeledni, hogyha egyébként belül pedig titokban elképesztő, mint az előbb is kijött, elképesztő szenvedélyt él meg irántad, nagyon vágyik rád, betegszik szó szerint ebbe a vágyba, olyan nagyon kívánkozik utánad, és akkor a veszteségre is kérnék szépen. Megint csak erről szól, tehát, hogy függetlenül attól, hogy mennyire kívánja azt, hogy ti együtt legyetek, hogy találkozzatok, hogy beszéljetek, függetlenül mindettől én úgy érzékelem, hogy nem lesz itt konkrét találkozás, vagy kommunikáció sem nagyon, de lehet, hogy nem is baj, mert ezt úgy látszik, hogy neki kell megoldania magában. Vannak feladatok, amiken neki kell túl lennie, illetve ebben az esetben szerintem neked is vannak olyan dolgok, amiket vele kapcsolatban esetleg újra kellene gondolni, hogy mivel akadályozott, hogy ő jöjjön. Mert amikor például te szeretnéd, hogy ő közeledjen feléd, és nem közeledik, és ezt látjuk a lapokban, akkor neked van egy láthatatlan falad, amit közétek húztál, és ő ezt nem tud átjönni rajta. És neked ilyenkor azt kell feltenni, hogy magadnak ezt a kérdést, hogy te végig gondoltad-e ennek a kapcsolatotoknak minden dolgát, mi az, amit ő megmutatott magadból a te számodra, nem az, hogy ő milyen volt, senkit nem érdekel az, hogy ő milyen volt, te milyen voltál, te hogyan viszonyultál hozzá, te mit tanultál meg általa, mire figyeltél fel magad viselkedésével kapcsolatban, és nem számít, hogy ő hozta ki belőled, vagy valaki más, az a lényeg, hogy te mit csináltál. És hogy ez mennyire passzol a te elképzelésedhez. Tehát, hogy viselkedtél te ott és akkor.
és a másik fél ilyen szempontból egy lezárt kapcsolatnál már egyáltalán nem számít, hogy ő hogy viselkedik, vagy hogy ő mit csinál. Mert csak az számít, mert hogy ezek a kapcsolatok azért jönnek, hogy megmutassák, hogy mi mit csinálunk, hogy éljük meg a dolgainkat, az életünket, és mi az, amire nélküle nem látnánk rá. Mert hogy amit ő csinál, azt csináljuk mi is. Ő pont azt csinálja, amit mi csinálunk. Csak nem akarunk erről tudomást venni. És itt ebben az esetben, addig, hogyha szeretnéd, hogy legyen köztetek kapcsolódás, addig nem fog jönni, ameddig ezeken a dolgokon végig nem mész, mert ott van az a láthatatlan fal, ami elválaszt benneteket. Úgyhogy ha valóban szeretnél, akkor ezt a falat kell döngetni belülről, és megnézni, hogy mint tudsz változtatni, és akkor egyszer csak elkezd magától lebomlani. Köszönöm szépen, hogyha itt voltál, és megnézted. Ha egyénit szeretnél, vagy a saját dolgaidat, esetleg, hogy hogyan állj neki ennek a falbontásnak, vagy hogy van-e értelme például még ezzel az Excel extra várni arra egy harmónia elemzést, azt mind megtalálod a leírásban, ezeknek az elérhetőségeit, és örülök, hogyha ezzel megkeresel, hanem annak is örülök, hogy egyszerűen csak itt vagy és megnézed, ha megírod, hogy mit gondolsz, és egyébként pedig minden jót kívánok mindannyiótoknak, sziasztok!